Köszöntöm Önöket! A Pécs TV híradóját látják, főbb híreink néhány mondatban. Ünnepel a város legrégebbi kisdedóvója, 125 éves a Kodály Zoltán úti óvoda. Petmentes PT-je, beszüntette a PET palackok beszerzését a Pécsi Tudományegyetem. Újabb pécsi úszó tehetség, már a következő világversenyre készül Balogh Vivien. A most záruló önkormányzati ciklust összegezte az Összefogás Pécsért Egyesület, sajtótájékoztatójukon elmondták, bár az első évben ellenzékben foglaltak helyet a közgyűlésben, hamar konszenzusra jutottak a Fidesz-KDNP-s vezetéssel. Az elmúlt évben pedig számos konstruktív megoldási javaslat született, többek között a zöld várossá válás érdekében. Kővári János hozzátette, még egy utolsó csontváz is előkerült az önkormányzati választások előtti utolsó közgyűlésre. A képviselő a buszpályaudvarok megvásárlására utalt, hiszen a közelmúltban derült ki, hogy az előző városvezetés nem csupán a buszokat, de a pályaudvarok területét is eladta. Egy újabb olyan örökséggel állunk szemben, amit még ugye a szocialista városvezetésnek köszönhetünk, akik most ellenzékként, meg ilyen civil szervezetek mögé bújva üzengetnek, hogy csődbe ment a város, de hát erről majd még fogunk sokat beszélni, hogyha egy kicsit mögé nézünk a dolgoknak, akkor mi is adódik, miből adódnak nehézségek. Na ez is egy ilyen állatorvosi ló. Annak idején, amikor eladták a buszokat 1 forintért, és aztán visszabérelték, ennek az áfa tartalmát nem kifizetve, ezt a NAV ugye már erre a városvezetésre terhelte, amikor ugye a buszoktól is meg kellett válni, erre mindenki emlékszik, de ezek szerint még a pályaudvaroktól is, és most az a nonsense helyzet állt elő, hogy meg kell vásárolnunk, különben adott esetben nem tudnánk buszvégállomásként használni ezeket a helyeket. Százhuszonöt éve alapították a város legrégebbi óvodáját. A Kodály Zoltán utcai óvoda jubilómi évfordulóján együtt ünnepeltek a gyerekek, szülők és óvodapedagógusok. Az ünnepségre a városi vezetők is ellátogattak. 1894. szeptember 17-én nyitotta meg kapuit a Kodály Zoltán utcai óvoda. Az intézmény kisebb-nagyobb megszakításokkal üzemelt a két világháború alatt, sőt, ekkoriban kórházként is funkcionált. Nevezték már Makár óvodának és Alkotmány utcai óvodának is, de 125 éve ugyanazt a célt szolgálja. Magas színvonalú nevelőmunkával gondoskodni a gyerekekről. A jubileumi évforduló alkalmából az intézményben házi kiállítás nyílott, ahol az elmúlt évek legfontosabb, legjelentősebb emlékei láthatóak. A kiállítás egyik legérdekesebb darabja Nentwich Vilma portréja, aki az óvoda alapítója és a város akkori polgármestere Nentwich Andor testvére volt. Nagyon örülök, hogy láthattam ezt az óvodát, hiszen itt lakom nem messze tőle, de soha nem jártam még itt, és örülök annak, hogy ez az óvoda 125 évet megélt, megérte a nagy világégéseket, és azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon jó állapotban van. Az óvodát utoljára 1975-ben újították fel, így eljött az ideje az újabb renoválásnak, fogalmazott Őri László. Az önkormányzat mintegy 90 millió forinttal támogatja az intézmény energetikai korszerűsítését. Azt mondhatjuk, hogy ez a több mint 100 év egy erős közösséggel párosult, egy kiváló oktató-nevelő munkával, amely ezt az óvodát több mint egy évszázadon át végig jellemezte. Éppen ezért döntöttünk arról a közelmúltban, hogy közel 90 millió forintból egy átfogó energetikai korszerűsítést indítunk útjára. Az alpolgármester elmondta, hogy a források rendelkezésre állnak, valamint a támogatási szerződést is megkötötték. A felújítási munkálatok hamarosan kezdődnek. Megszünteti a műanyag palackos vizek, illetve italok beszerzését a Pécsi Tudományegyetem. A döntés kapcsolódik a Zöld Egyetem programhoz, aminek egyik legfontosabb üzenete a környezettudatos szemlélet erősítése. A Pécsi Campus ezzel a lépéssel Magyarországon elsőként száműzte a PET palackokat. A kezdeményezés amellett, hogy környezetbarát, még költséghatékony is. A Pécsi Tudományegyetem intézményeiben 70 ilyen vízoszlopot telepítenek a folyósókra, irodákba. Ez az okos gép lényege, hogy a hálózatra csatlakoztatható, szódát, buborékos vizet, sima vizet, illetve meleg vizet tud készíteni, egyszerűen egy ilyen egyszerű művelettel. A hallgatók és dolgozók ezeknél a vízszigeteknél ingyen juthatnak hűtött szénsavas és mentes, valamint forró vízhez. Az ötletgazda a Pécsi Tudományegyetem kancellára, Jenei Zoltán. Amennyiben hallgatók, munkatársak igénylik, akkor segítünk nekik beszerezni ilyen vagy ehhez hasonló
tárladinyeket, amelyekből tökéletes ivóvíz biztosítható, és ezeket újra tudja tölteni. Ezzel a lépéssel az egyszerhasználatos műanyagtárgyakat szeretnék kiszorítani az egyetemről. A környezettudatos lépés mellett az anyagi szempont sem elhanyagolható. Eddig egy évben körülbelül 10 millió forintot költöttek egyszerhasználatos műanyagpalackos vizek beszerzésére az egyetemen, mondta Jenei Zoltán. Ha pénzügyi részét nézem az egész folyamatnak, azon túlmenően, hogy nagyon szívesen áldozunk erre, hiszen ez egy tartós befektetés mindannyiunk számára. Azért a vízoszlopoknak a kihelyezése költségvetési szempontból egy év alatt megtérül. Jenei Zoltán a PTE kancellára elmondta, az ötletet egy cikk adta a San Franciscó-i repülőtérről, hiszen ott is meg tudták szüntetni az egyszerhasználatos műanyagpalackok használatát. Ezután a Pécsi Tudományegyetemen is végig gondolták a feltételeket, majd megszületett a döntés a PET palackok száműzéséről. Nagyon bízom abban, hogy ez a döntés majd egy kicsit formálja a hallgatók, az oktatók és velünk kapcsolatba kerülő személyeknek is a szemléletét, hiszen az is lényeges, hogy otthon se használjunk túl sok egyszerhasználatos műanyag palackot. Remélem, hogy nagyon sikeres lesz. Az igazi ötlet onnan származik, hogy valamikor néhány évvel ezelőtt már csatlakoztunk a Zöld Egyetem programhoz. Ez részben egy nemzetközi környezetvédelmel foglalkozó rendezés sorozat, illetve egy verseny is azoknak az egyetemeknek, amelyek ezt vállalják. És a folyamatban nagyon sok döntést hoztunk már szelektív gyűjtésről, energiatakarékos beruházásokról. A döntés egyelőre csak a vizes és üdítős palackok száműzésére vonatkozik. Szándék szerint hasonló környezetbarát kezdeményezés lesz, hogy az egyetem büféiben újrahasznosított, komposztálható anyagból készült tányérokat, evőeszközöket és poharakat használjanak majd. És most sport. Pécsi viszonylatban történelmi sikert ért el Balogh Vivien, a PSN ZRT válogatott junior sportolója. A 17 éves úszó a Csehországban megrendezett Európa-bajnokságon ért el második helyezést. A nyári megmérettetés után már meg is kezdte a felkészülését a következő versenyekre. Balogh Vivien 7 éves korában úszta át először a Balatont, akkor 5,2 kilométert teljesített. Most napi 16-18 kilométereket is egyz a pécsi hullámfürdőben. A PSN ZRT válogatott sportolójának az első nyíltvízi úszás örökélmény marad. Nagyon féltem attól, hogy bele kell rakjam a fejemet a vízbe, ugye nem láttam az alját, úgyhogy ezt hátra úsztam le, és teljesen leégtem. Minden egyes hajónál megálltunk. Akkor még tervben sem volt, hogy 10 évvel később 7,5 kilométeres távon úszik együtt Európa legjobbjaival. Nyáron azonban Csehországban bizonyított Balogh Vivien. Olyan jól hajrázott, hogy második lett az EB-n. Nagyon sok mindent beleraktam, és nagyon nehéz edzőtáborokon voltam túl. Nagyon sok kilométeren, és végig az volt előttem, hogy első nyolcba benne szeretnék lenni. Vivien egyik erőssége, hogy hosszú távon is tudja tartani a tempót, mondta az edzője. Itt leginkább azok a sportolók tudnak megmaradni, akik a monoton dolgokat nagyon jól tudják tűrni, mivel itt napi szinten reggel, illetve délutáni edzéseket beleért a napi szinten 16-18 kilométert is leúsznak a srácok. Ugye nagyon kell bírni a strapát. A következő mérföldkő a világbajnokság, ahol tavaly hetedik lett Balogh Vivien, ám idén még jobb helyezést szeretne elérni. 2,3 millió forint gyűlt össze a múlt hétvégén megrendezett Fussa rákgyógyításért elnevezésű jótékonysági futóversenyen. A Pécsi Tudományegyetem által rendezett eseményen 2,6 kilométert kellett futva, kocogva vagy akár gyalogolva teljesíteni. A Pécsi Tudományegyetem a futóverseny teljes bevételét az Euroquilo gyermekonkológiai és gyermekhospice közhasznú alapítvány javára utalja át, amely ultrahangkészülék vásárlására fordítja majd a pénzt. Főbb híreink még egyszer néhány mondatban. Ünnepel a város legrégebbi kisded óvója, 125 éves a Kodály Zoltán úti óvoda. PET-mentes PTE, beszüntette a PET palackok beszerzését a Pécsi Tudományegyetem. Újabb pécsi úszó tehetség, már a következő világversenyre készül Balogh Vivien.
Híradónk végén néhány szó az időjárásról. Szerdán késő estére 9 fokig hűl le a levegő hőmérséklete Pécsett, csütörtökön változékony, napos, gomoly felhős idő várható. Az északnyugati szél továbbra is élénk, erős lesz. Hideg reggelre ébredhetünk, a levegő 8-10 fokig hűlhet le. Napközben 17-18 fok valószínű városunkban. Önök a Pécs TV híradóját látták, köszönjük megtisztelő figyelmüket, friss hírekkel legközelebb holnap este 7 órakor várjuk Önöket. Viszontlátásra!